önkéntes vállalás. Százezreket spórolhatnak szerződés módosítással az árfolyam gátasok. Erre hívja fel a figyelmet az MNB. Klímaváltozás. Komoly problémát okozhat az ivóvíz ellátás 20 év múlva Magyarországon, közölte Dobány Zoltán, a Nyíregyházi Egyetem Földrajztudományi Intézetének docense. Ebösszeírás. 30 ezer forintos büntetést kaphatnak azok a kutyatulajdonosok, akik nem jelentik be állatukat. A nyíregyháziak idén augusztus 31-ig adhatják le a nyomtatványokat. Százezreket spórolhatnak önkéntes szerződés módosítással az árfolyamgátasok. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A devizaválság idején az árfolyamgát csökkentette az ügyfelek tartozását és kamatszintjét is, ugyanakkor a szerződések lejártával akár 15%-kal is emelkedhetnek a törlesztő részletek havonta. Az MNB ezért arra hívja fel az érintettek figyelmét, hogy egy mostani, magasabb törlesztő részlet önkéntes vállalásával jelentős későbbi terhektől mentesülhetnek. Az árfolyamgát a deviza alapú hitelszerződéssel rendelkezőknek jelentett lehetőséget arra, hogy egy meghatározott időszakig rögzített fix árfolyamon törlesszék hitelüket, ez svájci frank esetében 180 forintos árfolyamot jelentett. Ennek előnye az volt, hogy a jövőbeni árfolyam emelkedések miatti magasabb törlesztő részleteket el tudták kerülni az ügyfelek. Az egész rendszerbe 2011 közepétől több ütemben lehetett belépni. Minimum 3 évre, de maximum 60 hónapra. A legtöbb érintettnél jövő tavasszal lejár a 60. hónap. Ezt követően törlesztő részletemelkedésre lehet számítani a jogszabály értelmében. Ennek hátterében pedig az áll, hogy bár ugye rögzített árfolyamon törleszthették a hitelüket, azonban a tényleges árfolyam és a rögzített árfolyam közötti különbözet nem veszett el, vagy nem tűnt el, hanem egy forintgyűjtő számlán gyűlt, tehát az árfolyamgátosok tudták, amikor beléptek a rendszerbe, hogy miután megszűnik ez a védett időszak a 60. hónapot követően meg kell kezdeni visszafizetni ezt a különbözetet. Időközben azonban jött az elszámolás és a forintosítás, így a korábban tisztességtelenül elvont összegek miatt visszajáró pénzek a gyűjtőszámlákon halmozódó összegeket szinte eltüntették. Miután az elszámolással egyidejűleg megtörtént a fennálló devizatartozások forintra átváltása is, az egy magasabb árfolyamon következett be, mint a rögzített 180 forintos árfolyam. Itt is szembesülhettek volna az ügyfelek egy törlesztő részletemelkedéssel, mert az árfolyamgátosok, viszont a jogalkotó kifejezetten rögzítette, hogy a forintosítás miatt továbbra sem emelkedhetnek meg az árfolyamgátosoknak a törlesztési terhei a 60. hónap végig, tehát jövő év tavaszáig. Viszont miután ugye említettem, hogy magasabb volt az árfolyam, itt is keletkezett egy különbözet, amelyet szintén nyilván tartanak a pénzügyi intézmények, a bankok, és ezt ugyanúgy meg kell majd fizetni az ügyfeleknek, ami egy magasabb törlesztő részletet fog eredményezni. 60. hónap után rögzítve persze azt, hogy ez maximum 15%-os emelkedést jelenthet. Hogy ne legyen annyira megterhelő az emelkedés, a jegybank azt javasolja, aki teheti, még a 60. hónap lejárta előtt önként kezdeményezze a törlesztő részletek emelését, így a jövő évi növekedés kevésbé lesz megterhelő, és akár az esetleges futamidő hosszabbítást is elkerülhetik. Egy csempészésre átalakított, gazdátlan motoros sárkányrepülőre bukkantak a magyar határhoz közeli kukoricásban az ukrán határőrök, írja az Origó. Az ukrán határvédelem éjfél körül észlelte, amint egy könnyű szerkezetes repülőeszköz átrepül Magyarország felé. Erről értesítették magyar kollégáikat, akik szintén látták a gépet, amely a magyar légtér megsértésével berepül az országba, majd nem sokkal később visszafelé elhagyja azt. A magyarországi határrendészet által megadott repülési koordináták alapján nyomon követték a repülőt, és az egyik kárpátaljai település határában szétdobálva találtak egy GPS navigátort, egy mobiltelefont és egy bukósisakot. Pirkadatkor aztán megpillantották a közeli kukoricásban elrejtett, szétszerelt motoros sárkányrepülőt is. A légi eszközön kioltható podgyásztartó volt, amelynek tartalmát gyaníthatóan magyar terület fölött dobta le a pilóta. Az ügyben az ukrán hatóságok megkezdték a nyomozást. Komoly problémát okozhat az ivóvíz ellátás 20 év múlva Magyarországon, közölte Dobány Zoltán, a Nyíregyházi Egyetem Földrajztudományi Intézetének docense.
Hozzátette, ennek oka az elmúlt években tapasztalt globális felmelegedés. A Föld története során már többször volt klímaváltozás, azonban ez az első, amelyet az ember okozott. Ez a jelenség felelős a szupercellák kialakulásáért is, amelyek jégesőt okoztak a térségben. 1880 óta méri az évi globális átlaghőmérsékletet a Nemzeti Éghajlati Adatközpont. Tavaly megdőlt az általuk mért eddigi éves melegrekord. 2015-ben a föld és tenger felszíni globális átlaghőmérséklet 14,79 Celsius fok volt, ez pedig már a negyedik új rekord a 21. században. Ezek az adatok egyértelműen a globális felmelegedésnek köszönhetőek. A tengervízszint emelkedésen, a gleccserek és hótakarók olvadásán túl a hőmérséklet emelkedése is veszélyforrás. Ez ugyanis a vizek hőtágulását eredményezi, amely a sűrűn lakott partvidéki régiókat veszélyezteti. A föld története során már többször volt klímaváltozás, a mostani azonban eltérő a többitől. Az ipari forradalom kezdete óta először egy lassú folyamat, majd az utóbbi 50 évben egyre gyorsuló folyamat indult be, ami egyértelműen antropogén, tehát emberi hatásokra beinduló folyamat volt, és ez sajnos az utóbbi másfél évtizedben gyorsul ez a folyamat. És valószínű, hogy ahogy nő az emberiségnek a lélekszáma, és ahogy beavatkozik az ember egyre drasztikusabban például erdőirtással, vagy a vizeknek az indokolatlanul magas szintű felhasználásával, ez a folyamat úgy tűnik, hogy egyre gyorsabb lesz. Az is veszélyt okoz, hogy kiszámíthatatlan, mennyire gyorsul majd fel ez a folyamat. Különböző kutatóintézetek szerte a világban bonyolult matematikai modelleket futtatnak az előzetes számításokért. Ezek alapján elmondható, hogy a folyamat nem áll le, az átlag hőmérséklet továbbra is emelkedik. Az időjárás más tényezőire is hat a változás, például a szupercellák is ezért alakulnak ki, amelyek a jégesőt okozzák. Ez 15 évvel ezelőtt a Kárpát-medencében egyáltalán nem volt jellemző, most pedig szinte minden erőteljesebb hidegfront átvonulásánál kialakul. A másik probléma, ami veszélyezteti a Kárpát-medencét és így Magyarországot is, az a kiszáradás. Nyíregyháza térségében például az elmúlt pár évben 200 mm hiányzott az éves csapadékösszegből. Ez a mezőgazdaságra is negatívan hatott, és a talajvízszintet is lesüllyesztette. Már régen, tehát már mondjuk 20 évvel ezelőtt el kellett volna kezdeni a víztározóknak az építését, és itt nem árvíz apasztó tározókat, hanem sok kisméretű, ugye itt Magyarországon nem lehet nagyméretű víztározókat építeni, kisebb méretű víztározókat kellene építeni, mert nem kizárt, hogy mondjuk 20 év múlva Magyarországon roppant nehéz lesz egyszerűen a kommunális vízellátást biztosítani. Tehát nem az öntöző vizet, hanem egyszerűen ivóvíz probléma léphet föl. Ezekre már nekünk jó előre föl kellene készülni. Ezeket a folyamatokat elméletileg lehetne mérsékelni, de főleg azok az országok tehetnének ellene, amelyek okozták a problémát, például Kína, az Egyesült Államok és Oroszország. Az egészségügyi béremeléshez kapcsolódó bejelentések csak vizet locsantanak a fellobbant tűzre, hangzott el a Magyar Szocialista Párt mai sajtótájékoztatóján Nyíregyházán. A szervezet országgyűlési képviselője Tukacs István elmondta, addig nem lesz lényeges változás, amíg egy nagyobb, közel 600 milliárd forintos plusz forrást nem tesz az ágazatba a kormány. A politikus hozzátette, a korábbi 50%-os béremelés segítette ugyan az egészségügyben dolgozókat, ám a mostani 25-26%-os végzettségtől és szakmai tapasztalattól függő béremelés több ok miatt sem éri el a kitűzött célját. Az egészségügyben dolgozók nem ezt követelték. Ők azt mondták, hogy most 50%-os és a ciklus végéig legalább 100%-ot elérő fizetésemelés kell. Másfelől azért, mert önmagában ez a pénz nem fogja itthon tartani az orvosokat és a szakdolgozókat. Változatlanul nyugat felé fognak majd orientálódni, és ott akarnak majd nyugodtabb munkafeltételekkel és nagyobb fizetéssel dolgozni. És harmadrészt pedig azért, mert úgy érzem, hogy az átlag az egy csalóka dolog. Különösen a szakdolgozók körében lesz majd jellemző az, hogy észreveszik, hogy a kevesebbet munkában töltöttek, és ez a jellemzőbb, jóval kevesebbet fognak kapni, mint az átlagosan jelzett fizetésemelés. 30 ezer forintos büntetést kaphatnak azok a kutyatulajdonosok, akik nem jelentik be állatukat az ebb összeírás során.
Az önkormányzatok három évente legalább egyszer kötelesek összesíteni ezeket az adatokat. A nyíregyháziak idén augusztus 31-ig adhatják le a nyomtatványokat. Fontos azt is tudni, hogy a gazdáknak ebbenként külön-külön adatlapot kell kitölteni. Ezt az adatlapot kell kitölteni minden kutya tulajdonosnak a napokban. Az önkormányzatok három évente legalább egy alkalommal végeznek ebb összeírást. Idén augusztus 31-ig kell állatonként egy ilyen nyomtatványt eljuttatni a Nyíregyházi Városüzemeltető és Vagyonkezelő Kft.-hez. Az adatlap online is letölthető és kinyomtatható. Jó ütemben halad az ebösszeírás. Az ebösszeírók csaknem kétharmad részét már végiglátogatták a háztartásoknak és a vállalkozások telephelyeinek. Nagyjából még a bokortelepülések és a külterületi városrészek vannak hátra. Csaknem 40 közfoglalkoztatott munkatársunk és diákmunkások vesznek részt az ebösszeírásban, és érdemes az ő segítségüket kérni, mind az adatlapok kitöltéséhez, mind pedig a visszajuttatásához, illetve arra kérünk mindenkit, aki a postaládájában találja meg ezeket az adatlapokat, hogy a kutyák oltási könyvének segítségével töltsék ki és juttassák vissza hozzánk. Ennek számos útja módja létezik, elektronikusan, postai úton és személyesen is meg lehet ezt tenni. Az összeírás során minden Nyíregyháza közigazgatási területén tartott 4 hónaposnál idősebb kutyát kell bejelenteni. Ehhez szükséges az EBEC mikrochip adatai is. Ezeknek az állatoknak már rendelkezniük kell ezzel, ugyanis 2013. január 1-től a 4 hónapos kutyáknak kötelező megkapniuk. A leadott adatlapok valóságtartalmát a polgármesteri hivatal munkatársai a későbbiekben ellenőrzik. Az adatok összesítésére előreláthatóan szeptemberben kerül sor, és ezekből az adatokból egy ebrendészeti és járványvédelmi célú elektronikus nyilvántartás készül majd. Az ebösszeírás adatszolgáltatási kötelezettségnek számít, így aki azt nem teszi meg, állatvédelmi bírságot kaphat, amelynek legkisebb összege is 30 000 forint. Nyíregyháza önkormányzata arra is felhívja az állattartók figyelmét. Az összeírásnak nem az ebrendészeti hozzájárulás vagy az ebadó bevezetése a célja. Baleset történt ma délelőtt a 4-es számú főút kivezető szakaszán Nyíregyházán a Debreceni úton. Egy kamionos sávot akart váltani, de nem vette észre a mellette haladó személyautót. Az autósnak esélye sem volt elkerülni az ütközést, személyisérülés nem történt, az anyagi kár azonban jelentős. Első kiállítását nyitotta meg az Új Nemzedék Nyíregyházi Közösségi Tér. Robi Fischer fotós képeit láthatja a közönség. A tárlatról hamarosan, előtte nézzük, mi lesz még a mai híradóban. Új fajjal gazdagodott a Nyíregyházi Állatpark. A különleges külsejű sivatagi róka pár egy kaktuszokkal tarkított kifutóban várja a látogatókat. A világ legkisebb rókái hatalmas füleikkel úgy néznek ki, mint a mesebeli koboldok. A labdarúgó NB2 5. fordulójában idegenben, Kozár Mislenyben játszik a Kisvárda Masztergúd. Révész Attila együttese a vasárnapi mérkőzés után nem utazik haza. Szerdán ugyanis Sopronban lép pályára a tabellán 7. helyen álló Kisvárda. Első kiállítását nyitotta meg az Új Nemzedék Nyíregyházi Közösségi Tér csütörtök délután. Halász Róbert, azaz Robi Fischer fotós képeit láthatja a közönség, aki a londoni élet mindennapjait örökítette meg. Az ingyenes tárlaton 44 fotót tekinthetnek meg az érdeklődők. A vándor kiállítás szeptember 31-ig marad a városban. Random, ezt a szót használta a kiállításra a fotós Halász Róbert, azaz Robi Fischer. A London mellett élő magyarországi fiatal első tárlatát mutatta be a közönségnek csütörtök délután Nyíregyházán. A fotós a londoni élet olyan pillanatait örökítette meg, amelyek a hétköznapok hangulatát adja át. Olyan életképeket készített, amelyek az ott élő ember számára mindennaposak. Mindenki elmegy valahova, utazik, jövünk, megyünk, akár munka, akár szórakozás, bármilyen célból, és mindenhol élnek minket hatások. És ezekből a hatásokból megpróbálunk táplálkozni, egy kellemes jó érzést elültetni magunkba. Na most én, mikor Londonban jártam, akkor bennem mindig mély nyomot hagyott ez az érzés. És azt gondoltam, hogy mivel minden alkalommal lábbusszal jártam, tehát csak gyalog közlekedtem, olyan helyekre tudtam eljutni és betekintést nyerni,
ami nem igazán populáris. Több óra válogatás után végül közel 1500 képből 44-et láthat a közönség. A vándorkiállítás első állomása Miskolc volt, másodikként a nyíregyházi érdeklődők láthatják. Az ingyenes tárlat szeptember 31-ig lesz elérhető az új nemzedék nyíregyházi közösségi tér épületében. A hálózat a fiataloknak, illetve az ő ötleteikre alapuló programokat szervez országszerte több központban. Ez az iroda 2013 óta működik, Kontrapont iroda néven, most alakult át új nemzedék nyíregyházi közösségi térre, és 2015-ben elnyertük a legtöbb fiatal látogató címet, tehát ezt az irodát látogatták az országban a legtöbben, erre nagyon büszkék vagyunk, és ezt szerintem továbbra is így fogjuk csinálni, hogy minél több fiatalt érjünk el, és segítsünk nekik megvalósítani ötleteiket, vagy bármilyen problémájuk van, segítsünk ezeket megoldani. A fő célcsoportjuk a 12-25 évesek, de nincsenek szigorú korhatárok. Nyáron általában 12-15 fiatal látogat el a közösségi térbe, de iskolaidőben akár 40 fiatal is használja találkozó helyként az irodát. Újfajjal gazdagodott a nyíregyházi állatpark. A különleges külsejű sivatagi róka pár egy kaktuszokkal tarkított kifutóban várja a látogatókat. A világ legkisebb rókái hatalmas füleikkel úgy néznek ki, mint a mesebeli koboldok. És ha már mese, egyesek szerint Exupérit is a sivatagi róka ihlette meg. Ezt a fajt álmodta meg világhírű a Kis Herceg című regényébe. Mintegy 500 faj, több ezer egyedét tekinthetik meg az érdeklődők a nyíregyházi állatparkban. Az állatok száma azonban szinte mindig bővül, érkeznek újszülöttek, valamint új fajok is. Most az egyik legkülönlegesebb rókával, a sivatagival is megismerkedhetnek a látogatók. A kistestű állatok a kutyafélék családjába tartoznak, és igen mókás a kinézetük. Ha valaki rájuk néz, akkor azonnal a mesebeli koboldok jutnak róluk az eszükbe. Nem véletlenül, hiszen ők a sivatag élethez alkalmazkodva hatalmas agylapátfüleket növesztettek, ami nem csak az éjszakai vadászatban segíti őket, hanem a hőleadásban is. Világos bundájuk a hőt visszaveri, emellett szőrös kis talpacskáik vannak, hiszen így megvéd őket ez a sivatag homokjával szemben. A különleges külsejű sivatagi rókapár egy kaktuszokkal tarkított kifutóban várja a látogatókat. Alapvetően nagyon apró termetű jószágokról van szó, hiszen maximum 1-1,5 kg-os testtömegűek, és a többi rókától ellentétben mindenevők, tehát amit találnak a sivatagban, elfogyasztanak, legyen az rovar, apró gerinctelenek vagy kisebb gerinces állatok, de gyökerekkel is táplálkoznak. Exupé kis hercegének is valószínűleg ilyen rókája volt. Az írót akkor ihlette meg a kis róka, amikor 1935 végén egyik társával kényszerleszállást hajtott végre Egyiptomban, a Szaharában, ahol több ízben látott apró termetű sivatagi rókákat. A regényben a kis herceg panaszkodik is a pilótának, hogy a rajzain túl hosszúak a róka fülei, ezért sokan úgy vélik, nem az európai vörös, hanem a sivatagi nagyfülű lehet a kis herceg rókája. A labdarúgó NB2 5. fordulójában idegenben, Kozár Mislenyben játszik a Kisvárda Masztergód. Révész Attila együttese a vasárnapi mérkőzés után nem utazik haza. Szerdán ugyanis Sopronban lép pályára a tabellán 7. helyen álló Kisvárda. Ahogyan azt a szakemberek várták, a 20 csapatos, 38 fordulós NB2 új kihívások elé állítja a csapatokat. Augusztusban két hétközi fordulót is beiktatott az MLS, így az edzőknek, a játékosok frissességére is figyelniük kell, ráadásul az utazások is plusz terhet jelentenek a futballisták számára. A jövő héten a Kisvárda Masztergúdra vár egy hosszú túra, vasárnap Pécsen a Kozár Mislen ellen lépnek pályára Rajciék, majd szerdán Sopronban vendégszerepel Révész Attila együttese. Szombati nap elutazunk, és majd csütörtökön jövünk haza. Közben megszállunk Pécsen, majd elmegyünk Bükre és Sopronba, tehát egy nagyon hosszú és fárasztó hét lesz. Most mindenkire szükségünk lesz. Most is azért kaptak lehetőséget az Olá Gergő, a Szabó Peti, hogy készítsük őket a következő mérkőzésekre, de látszott, hogy azért nekik még van hova fejlődniük. Bizony a következő héten már Kozár Mislenyben, és ugye a Kozár Mislen legutóbb nyert, ha bár hozzáteszem, hogy azért ez egy fáradtabb puskás volt akkor az ellenfél. Nekünk ott mindenképpen meg kell nyerni, mert a Sopron nem gérkezik könnyűnek, annál is inkább, mivel
unfair módon a Puskás előrehozta a vasárnapi meccsét péntekre, a Sopronnal meccsenek, és lesz mind a két csapatnak 5 napja fölkészülni, tehát nem a fair play-t tekintették a szemük előtt, vagy tartották a szemük előtt. Nekünk pedig ugye az utazás miatt egy napos lehetőségünk lesz edzeni. Nem is tudom, hogy ki az, akit be fogunk tudni tenni, de Sopronban most nyilván egy más taktikát kell ezt változtanunk, és majd utána jövünk haza, egy rangadót játszunk a Békés Csabát, tehát a jövő hét az nagyon, nagyon remélem, nagyon nehéz nekik. A Kozár Michelin Kisvárda Mastergood mérkőzés vasárnap 19 órakor kezdődik. A további párosítása következő: Puskás Akadémia Sopron, Soroksár Szeged, Budaörst Cigánd, Cegléd Vác, Grosics Akadémia Zalaegerszeg, Dorog Mosonmagyaróvár, Nyíregyháza Spartakusz, Siófok, Szolnok, Békés Csaba és Balmazújváros Csákvár. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. Százezreket spórolhatnak önkéntes szerződés módosítással az árfolyamgátasok. A devizaválság idején az árfolyamgát csökkentette az ügyfelek tartozását és kamatszintjét is. Ugyanakkor a szerződések lejártával akár 15%-kal is emelkedhetnek a törlesztő részletek havonta. Az MNB ezért arra hívja fel az érintettek figyelmét, hogy egy mostani magasabb törlesztő részlet önkéntes vállalásával jelentős későbbi terhektől mentesülhetnek. Komoly problémát okozhat az ivóvíz ellátás 20 év múlva Magyarországon, közölte Dobány Zoltán, a Nyíregyházi Egyetem Földrajztudományi Intézetének docense. Hozzátette, ennek oka az elmúlt években tapasztalt globális felmelegedés. A Föld története során már többször volt klímaváltozás, azonban ez az első, amelyet az ember okozott. Ez a jelenség felelős a szupercellák kialakulásáért is, amelyek jégesőt okoztak a térségben. 30 ezer forintos büntetést kaphatnak azok a kutya tulajdonosok, akik nem jelentik be állatukat az ebösszeírás során. Az önkormányzatok 3 évente legalább egyszer kötelesek összesíteni ezeket az adatokat. A nyíregyháziak idén augusztus 31-ig adhatják le a nyomtatványokat. Fontos azt is tudni, hogy a gazdáknak ebenként külön-külön adatlapot kell kitölteni. A Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 19-én pénteken. A hétvégén heti hírösszefoglalónkat, a Krónikát láthatják. Friss hírekkel legközelebb pedig hétfőn este jelentkezünk. Addig is látogassák honlapunkat. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a figyelmüket. Viszontlátásra! Holnap napos, száraz időre számíthatunk, egy északnyugat Európa fölött örvénylő ciklon előterében meleg, egyelőre száraz levegő áramlik fölénk. Éjjel gyengén felhős, később derült idő várható, csapadék nélkül a változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggel általában 14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a kevés fátyol és gomoly felhő mellett sok napsütés várható, esőre nem kell számítani. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, délutánra 29 fokig emelkedik a hőmérséklet. Holnap gyenge melegfronti hatás várható. A hét utolsó napján egy hidegfront éri el hazánkat, nyugat felől meg is növekszik a felhőzet, és estétől záporokra, zivatarokra is számíthatunk. A jövő hét borongós, esős idővel indul, a csapadék zóna csak kedden hagyja el térségünket. Hétfőre több fokkal visszaesik a hőmérséklet, majd azt követően ismét melegedés kezdődik, szerdától napos, száraz időjárással.